A 9 kapúra. Második fejezet. Hamu és köd. Hajnal után Hollóvég nem ébredt fel, csak kinyitotta a szemét. A nap szürkén kelt, mintha az ég maga is megsebesült volna az éjszakától. A köd nem oszlott el, csak vékonyabbra húzódott, és a fák között maradt, mintha hallgatózna. A falusiak egyenként léptek ki a házaikból. Először csak egy ajtó nyílt, aztán még egy. Aztán a kutak környékén már asszonyok átsorogtak, a férfiak a karámokat járták körbe, a gyerekek pedig a felnőttek köpenye mögül bámulták az udvarokat. 2 karám nyitva állt, az egyik kútba köd ült, ami tegnap még nem volt ott. És voltak halottak. Nem sokan, 7, talán 8, de Hollóvég olyan kicsi falu volt, hogy egy halott itt nem statisztika, hanem széttört üveg az asztalon. Minden névhez tartozott egy ház, minden házhoz egy arc, minden archoz valaki, aki aznap reggel már nem tudta, hová tegye a kezét a gyászban. Erion a saját kunyhójuk küszöbén állt, a kard még a kezében volt. Nem azért, mert szüksége lett volna rá, hanem mert az ujjai nem akarták elengedni. A markolat bőrszíja kemény vonalat hagyott a tenyerén, és ahol a bőr felszakadt, vékony vércsík szivárgott az acél felé. Kélor azt mondta egyszer, hogy ha túl sokáig fogod a kardot egy harc után, a penge már nem téged szolgál. Te szolgálod őt. Erion óvatosan kinyitotta az ujjait. A markolatot csak vonakodva engedte el. A tompított acélpengéjén fekete por ült. Nem vér volt. Az ányfarkasok nem hagytak rendes vért maguk után. Csak hamut, koromszagot és olyan hideget, amely még akkor is ott maradt a fémben, amikor a nap már a háztetők fölé ért. Erion nézte egy darabig, aztán a kunyhó falához támasztotta, mintha a kardnak is volna saját helye a házban, mintha várna. Odabentről vél-halk, fáradt sírása szűrődött ki. Erion nem ment be rögtön. Az utca felől léptek, közeledtek. Bren a kovács volt az. Idős ember, vastagkarú, ősszakállú. 8 gyermeket nevelt fel ebben a faluban, és 2 el is temetett. Most hosszú botra támaszkodva állt meg az udvar szélén. Nem köszönt, csak nézte Eriont, aztán a kunyhó oldalát, ahol a karmok mély sebet hagytak a fában. Sokáig nem szólalt meg, aztán mégis. Hallottuk a sikolyt. Erion nem felelt. Anyádét. Megszült, mondta Erion csendesen. Bren bólintott, egyszer, kétszer, mintha számba venne valamit. És valami más is volt. Erion érezte, hogy a tarkóján megfeszül a bőr. Nem tudom, mire gondolsz. A fény. Bren tekintete a kunyhó ablakára siklott. Olyan kék volt, hogy a saját ablakomon is átsütött, és nem a tűz színe volt. Erion nyelni próbált, de a torka száraz volt. Bren nem volt kegyetlen ember, de olyan ember volt, aki megtanulta, hogy a hallgatás néha nagyobb kárt tesz, mint a rosszul kimondott igazság. Fiú, mondta végül, az a kék fény idehozta őket. Nem hozta, szólt egy másik hang. Morva lépett ki a házból. Még mindig véres volt a köténye, de a haja meg volt fésülve, és a tekintete pontosan olyan volt, mint mindig. Kemény, fáradt és túlságosan éber. A fény nem hozta őket, mondta a bába. Az árnyak már jöttek, mielőtt a fény fellobbant. A kutyák délután elbújtak, a levegő rossz volt, a lovak habos szájjal toporogtak. Nem egy újszülött csinálta ezt, Bren. A kovács ránézett. Akkor mit csinált? Morva egy pillanatra elhallgatott, aztán pontosan azt mondta, amit kellett. Megszületett. Bren még állt egy ideig, a botját megforgatta a sárban, aztán kurtán bólintott és továbbment. Nem mondta ki, hogy elhiszi. Nem is mondta ki, hogy nem hiszi, de Hollóvégen ez néha mindennél többet ért. Morva Erionra nézett. Lesz még ilyen. Tudom. Te is fogsz hallani róla. Tudom. A bába leült a küszöbre. Olyan volt, mint aki most engedi el magát először, mióta előző este belépett ebbe a házba.
A keze remegett, mire a kötényébe rejtette. Erion a kardra nézett. Azt hiszik, Vel miatt jöttek. Morva nem felelt rögtön. Az emberek azt hiszik, amitől félni tudnak. Amit nem értenek, annak hamar nevet adnak, és ha nem találnak jobbat, az a név mindig egy gyerek lesz. És te mit hiszel? Morva a fenyves felé nézett. A köd még mindig ott ült a fák között. Nem mozdult, nem oszlott. Csak várt. Azt, hogy tegnap éjjel valami észrevette a házatokat. Erion gyomra összerándult. Velt? Talán. Morva hangja halkabb lett. Vagy azt, ami vele jött. Varázsban a reggel csendesebb volt. Nem azért, mert senki nem virrasztott. A vadon mellett élők ritkán aludtak mélyen. Inkább úgy pihentek, hogy a kezük emlékezzen, hol hagyták a fegyvert. A telet mégsem sérült úgy, mint hollóvég. Az árnyak csak szagot hagytak a fák között, és néhány nyomot ott, ahol megfordultak, mielőtt a másik falu felé indultak volna. Varken a saját kunyhójuk előtt ült. A lándzsa keresztben feküdt a térdén. A pengéjét megtisztította, de a fanyele megrepett egy helyen. Nem törött el, csak emlékezett. Odabent Seira Likarát altatta. A gyermek alig adott hangot. Olyan halkan vett levegőt, hogy az anyja időnként lehajolt hozzá, hogy meggyőződjön róla, vesz-e még levegőt. A hófehér haj derengve simult a homlokához. Apró farkasfülei néha megrándultak álmában, mintha olyan hangokat hallana, amelyeket még Seira sem. Az ajtófélfán Neráll kopogtatott. Bejöhetek? Be, mondta Seira. Az öreg bába belépett. Nem nyúlt rögtön a gyermekhez, nem ajánlotta fel, hogy segít. Csak nézett, ahogy a régi asszonyok szoktak, akik a saját szemükben jobban bíznak, mint a szavakban. Tolven kérdezett rólad reggel, mondta végül. Seira szája széle megrándult. Tolven mindig kérdez. Most másképp. Mit kérdezett? Hogy a gyermek olyan-e, amilyennek mondják, hogy fehére a haja, hogy valóban nem hasonlít ránk. Seira magához szorította Likarát. Mondd meg neki, hogy a lányom úgy néz ki, ahogy a hold néz az erdőre. Ezt fogom mondani, felelte Neráll, de ne hidd, hogy ennyi elég lesz. Seira lehajtotta a fejét. Tudom. Neráll közelebb lépett, és egy pillanatra megérintette Likara homlokát az ujjbegyével. Nem volt benne átok. Nem volt benne áldás sem. Csak az, ami a régi asszonyok érintésében szokott lenni. Hogy aki megmeri érinteni a gyermeket, az nem fog ellene szólni. Varken kint van? Azóta ott ül. Akkor beszélek vele. Nem fogja szeretni. Nem azért megyek, hogy szeresse. Neráll kilépett. Varken fel sem nézett, amikor mellé telepedett. Az asszony nem szólt elsőre. Tudta, hogy Varken fáradt. Tudta, hogy a csendet egy ilyen férfi szebben hordja, mint a beszédet. Aztán mégis kimondta. Mennyit veszítettek Hollóvégen? 7, talán 8, mondta Varken. Hajnalig ott maradtunk Darwennel. Végigjártuk az utcákat. És a gyermek? Varken oldalra fordította a fejét. Melyik? Bármelyik. A saját szíved döntse el. Varken sokáig hallgatott. Mindkettő él, mondta végül. Neráll bólintott. És az, ami megérintette őket? Visszajön. Ma éjjel? Talán nem ma, de vissza. Neráll egy ideig nézte a fenyveseket. A köd már húzódott visszafelé a völgyekbe, de nem osztott el egészen. Soha nem osztott el egészen. Varken? Igen. Tolván nem fog eljönni hozzátok, de más igen. Tudom. Ha meghal egy varesi a hollóvégi gyermek miatt, az itteniek nem fognak megbocsátani Likarának sem. Varken állkapcsa megfeszült. Likara nem hibás semmiért. Hibásnak nem is kell lennie, csak idegennek. Az öregasszony felállt, és lassan visszament a saját kunyhójához. Varken még ott ült egy ideig. Aztán felállt, de nem a lándzsáért nyúlt először.
A kunyhó hátsó falánál régi láda állt. Nem volt díszes, nem volt nagy. Csak olyan nehéznek tűnt, mintha nem tárgyakat zártak volna bele, hanem éveket. Sayra felnézett. Azt is viszed? Varken nem felelt azonnal. Az előző éjszaka fák között álló alakjára gondolt. Arra, ahogy csendben figyelte őket. A vezér látta a falut, mondta végül, és minket, ahogy harcoltunk. Tanult. Sayra nem kérdezett többet. A ládazárja halkan kattant. Varken egy sötét vászonba tekert hosszú pengét vett ki belőle. Nem húzta elő, nem is nézett rá sokáig. Csak a hátára csatolta, a kardja mellé. Odakint Darwin már várta. Ennyire rossz? Rosszabb. Darwin köpött egyet oldalra, aztán a saját kunyhója felé indult. Akkor én is hozom az enyémet. Mira nem szólt, csak megfordult és eltűnt a házak között. Szerak is elindult, lassabban, komorabban, mint máskor. Nem beszéltek arról, mit hoznak. Varesben az ilyen tárgyakról nem beszéltek, ha nem muszáj. Mire Varkenék újra Hollóvégbe értek, a Nat már megpróbálta felszárítani a sarat. Varken az udvar szélén állt. Nem Eriont nézte először, hanem a falnak támasztott kardot. Add ide egy pillanatra, mondta. Erion a fegyverre pillantott. Miért? Mert tegnap éjjel láttam, mit csinált vele a kezed. És amit tett a kezeddel. Most látni akarom, mit csinált vele Kaelor. Erion habozott, aztán bólintott. Varhen nyúlt a kardért, de amint megemelte, a mozdulat félúton megtorpant. Nem látványosan, de Erion észrevette. Darwin, aki a kerítésnél állt, szintén. Mi az? Mordult fel. Varhen lassan két kézre fogta a markolatot. Ez jóval nehezebb, mint amilyennek látszik. Darwin felhorkant. Acél, a kardok ilyenek. A lándzsa meg a nyugis élet ennyire elpuhított. Az lehet, de nem ennyire. Darwin odalépett, és kikapta volna Varhen kezéből a fegyvert, de amikor megérezte a súlyát, a mozdulata megtört. Nem ejtette el, de a szemöldöke megemelkedett. Ez egy gyereknek készült. Erion nem válaszolt. Darwin két kézre fogta a kardot, aztán lassan megforgatta maga előtt. A tompa penge nehézkesen mozdult, de nem ügyetlenül. Mintha minden mozdulatnál emlékeztetni akarná a forgatóját, hogy nincs ingyen engedelmesség. Ennek olyan súlya van, mint az enyémnek, morogta. Mira oldalra pillantott. A baltádnak? Darwin összeszorította a fogait és válaszolt. Nem annak. Varhen ránézett. Pontosan tudta, mire gondol Darwin, de nem mondta ki. Nem kellett. Varhen tekintete visszacsúszott Erionra. Ez Kaelor fiának készült, mondta halkan. Az nem válasz, de az egyetlen, ami értelmes. Mira megpróbálta megemelni a kardot, de neki nem sikerült. Legugolt, hogy jobban szemügyre vegye. Ujjai végigfutottak a penge tompa élén, aztán a keresztvas alatt megálltak. Ezen van valami. Erion szíve nagyot dobbant. Mi? Varhen a fény felé fordította a pengét. Elsőre semmit nem látott. Csak kopott acélt, tompa élt, sötét bőrszíjat a markolaton. Aztán egy pillanatra, mintha valami mélyebb vonal húzódott volna meg a fém alatt. Nem a felszínen, nem karcolásként. Úgy tűnt, mintha a kard belsejében aludna egy jel, és nem akarna felébredni. Aztán eltűnt. Varhen lassan visszaadta a kardot Erionnak. Ezt nem csak kovácsolták. Apa azt mondta, ha egyszer könnyű kardot kapok a kezembe, hálás leszek azért, hogy a nehézzel tanultam megállni. Darwin elmosolyodott, de a mosolyban nem volt vidámság. Ez Kaelor stílusa. Nem, mondta Varken halkan. Ez több annál. Az idegen késő délután érkezett.
Hosszú, sötét köpenyt viselt, csukjáját mélyen az arcába húzta. Botra támaszkodott, de nem úgy, mint az öregek. Inkább úgy, mint aki tudja, hogy a bot néha több, mint támasz. A falusiak elhallgattak, amikor végig sétált az utcán. Nem azért, mert fenyegető volt, hanem mert úgy nézett körbe, mint aki nem először lát romokat, halottakat és fekete hamut. És az ilyesmi mindig rosszabb, mintha meglepődött volna. Varken az udvar szélén fordult felé. Egy pillanatra, mintha nem hitt volna a szemének. Halvor. Az idegen megállt, lassan hátrahúzta a csukjáját. Az arca nem volt öreg, de nem is volt fiatal. A halántéken szürkeség, a szeme alatt sötét vonalak. Magas homlok, mély, szürke tekintet. Olyan ember volt, akiről nem lehetett eldönteni, többet látott-e, mint amennyit akart, vagy kevesebbet, mint amennyitől félt. Varken, mondta. Sejtettem, hogy itt talállak. Darben felhorkant. Miből? A jó modorodból, hogy mindig akkor érkezel, amikor már takarítani kell? Halvor lehajolt, ujjai közé vett egy kevés fekete port a földről, majd elengedte. Az árnyak nyoma idehozott. Te pedig mindig odamész, ahol a nyomvége valaki más házához vezet. Varken tekintete megkeményedett. Az árnyak nyoma rosszabb, mint amilyet régebben éreztem. Azt hittem, a fenyves mélyéről jön. A mágus ekkor Elira kunyhója felé nézett, csak egy pillanatra. A ház csendes volt. Vel aludt. Nem derengett kék fény, nem rezzent a levegő. Nem történt semmi, amit egy ember észrevehetett volna. Halvor mégis elhallgatott. Mi van oda bent? kérdezte. Erion azonnal a ház elé lépett. Anyám pihen, az öcsém is. Halvor ránézett, a tekintete megváltozott. Te Kélor fia vagy. Nem kérdés volt. Erion állkapcsa megfeszült. Ismerted apámat? Igen. Tudod, hol van? A mágus arca nem mozdult, de valami eltört mögötte. Nem. Erion szeme kihűlt. Akkor mindenki csak ismert valakit, akit nem tudott megtalálni. Senki nem szólt. Halvor végül lassan bólintott. Ez igaz. A válasz nem vigasztalt, de legalább nem hazudott. Az este hamarabb jött, mint kellett volna. A nap még nem bukott le teljesen, amikor a fenyves felől újra elhallgattak az állatok. Ezúttal senki sem mondta, hogy csak a szél. Hollóvég emberei fegyvert fogtak. Nem hadseregként, nem rendben, nem szép sorokban, hanem úgy, ahogy egy falu fog fegyvert, amikor a halál már egyszer megpróbálta belökni az ajtót. A férfiak cölöpöket vertek le, szekereket húztak az utcák szűkebb részeire. Az asszonyok köveket, forró vizet és sót készítettek. Az idősek a gyerekeket a belső házakba terelték. Erion Elira házának ajtajában állt, a kardját tartotta. A nehéz, tompított acélt, amely tegnap éjjel megállította az első ányfarkast. A tenyere még mindig fájt tőle, az ujjaiba lüktetett a markolatnyoma, de nem engedte el. Ma este nem azzal harcolsz. Erion a férfi felé kapta a fejét. Miért? Mert túl lassú leszel vele, és éle sincs. Ez az én kardom. Tudom. Varken hátra nyúlt, és leoldotta a hátára szíjazott pótkardot. Nem volt díszes fegyver. Rövidebb volt, mint egy teljes harci kard, de igazi acélból készült, éles pengével, használatra, nem gyakorlásra. Erion elé nyújtotta. Ma ezzel élsz túl. A fiú nem mozdult. Ez igazi kard. A fenyvesből ekkor felhangzott az első morgás. Mélyebb volt, mint az előző éjszakán. Köszi, hogy végighallgattad a második fejezetet. Sokat dolgoztam rajta, úgyhogy ha tetszett, egy feliratkozás és egy like rengeteget segít, hogy a csatorna elérje azokat is, akik szeretik az ilyen sötét fantasy történeteket. Írd meg kommentben, melyik rész fogott meg a legjobban, és kit szeretné jobban megismerni a következő fejezetekben. A folytatás hamarosan jön, addig is vigyázz magadra!